Edith Piaf úgy kezdte az életét, hogy az utcán állt, és énekelt, és abból vette az ételét, tehát hogy nem volt más választása, hanem a legösztönösebb, a legőszintébb témákat fogalmazta meg a szövegeiben, és a embercsalogatóbb harmóniákkal énekelte a dalokat. Én azt gondolom, hogy azért örökzöltek a dalai, mert ő megérezte azt, hogy hogyan tud eljutni dalok által az emberekhez. A szövege egyszerű, őszinte, arról szól, amiről gondol, nincs túl díszítve. A dallamok nagyon-nagyon slágeresek, a mai napig dúdolható, a mai napig sodró. Szerintem ő nem, semmi csinálmány nincs benne. Madame, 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 j'ai veux-tu en voilà par paquet, et tout ça pour tomber jusqu'au coin de la rue, sur l'air qui m'a reconnu. Kultúrmorzsák, Bayer Ilona kultúrmagazinja minden szombaton 17 órától a 6-os csatorna műsorán.